Keresztnyelv fényessége beterítette a körülötte lévő világot. Megbékélt sárkányok futtak egymás mellett a patakból, az éjszakákban szerelem volt, az emberi szívekben pedig melegség. Az áramlat, amely a cseresznyefa alatt született, ráült az emberi világ hullámaira, beterítve a szíveket fénnyel és szeretettel. Minden azért született, hogy megértse a teljességet, önmagát és az ebben rejlő szépséget. Minden ezért a szeretetért létezik, és minden ebből fakad. Ez a teremtés áramlása, mint a létezésünk lényege. Jó reggelt, mágus, mondta a világ. Jó reggelt, világ, mondta a mágus. Gyönyörű napunk van, mondta a világ. Gyönyörű napunk van, mondta a mágus. Bennem vagy, és érezlek, mondta a világ. Tudom és ismerem a teremtést. Ma úgy ébredtem, hogy tudom, mi vagyok. Köszönöm neked már. Ma én is úgy ébredtem, hogy tudom, ki vagyok, mondta a mágus. Annyi mindent kaptam tőled, és szeretném megköszönni, mondta a világ. Én pedig annyi mindent kaptam tőled, hogy nem tudom, hogyan köszönjem meg, mondta a mágus. Érzem az alázatot, ami a hatalommal jár, mondta a világ. Érzem a hatalmat, ami az alázattal jár, mondta a mágus. Tudok lenni csak úgy nyilvánvalóan, mondta a világ. Tudom látni a nyilvánvalót, mondta a mágus. Elengedtem a félelmeket, mondta a világ. Elengedtem az elvárásokat, mondta a mágus. Amiben nincs hit, az földhöz ragad, mondta a világ. Akiben nincs hit, nem éli meg a csodákat, mondta a mágus. A mágus csodálattal nézett a világra, és a világ szelíden nézett a mágusra. Csodálták egymás teremtését, csodálták a létezésüket, saját magukét és a másokét. Nem volt benne semmi elvárás, csak a végtelen szeretet és elfogadás. Így történt, hogy a mágus világa beleolvadt az egységbe. Így történt, hogy a világnak minden rezdülése mágikussá vált. Így indult útjára az a teremtő energia, amely mindent megváltoztatott. Az isteni akarat fölülírta a fizikai univerzum törvényeit. Megszületett valami, ami még sose volt. A feltétel nélküli elfogadás és szeretet. A sárkány és a főnix mindig ott ülnek a falon. A sárkány könnyet ad, a főnix egy tollat. Sárkány könnyel és főnix tollal írnak egy történetet. A világ és a mágus történetét.